Sziasztok! Ebben az újabb videóban megint arra a kérdésre adom meg a választ, hogy miért vettem meg egy műszert, mindjárt mutatom melyiket, ha már megvettem ezt a műszert, és ezt is úgy vettem meg, hogy már volt egy majdnem ilyen műszerem, ugye emlékszünk rá, csak ez tud 4 húzalos Kelvin kábeles méréseket végezni, és ilyen szép tokja is van, meg mindenféle okosságok vannak hozzá, és még ráadásul akkumulátorok, áramforrások tesztelésére is alkalmas. Ehhez képest nem sokkal később láttam meg a FNIRSI-nek ezt a készülékét, aminek a műszaki paraméterei nagyon hasonlítottak az előzőihez, szinte majdnem ugyanazokat lehet beállítani. Kíváncsi is voltam, hogy a menüje vajon megegyezik-e, leszpoilerezem, nem egyezik meg, de tényleg ugyanazt tudja. Ha hozzá nem adnak szép táskát, egy ilyen dobozba érkezik, ugye itt van maga a műszer, és akkor kapunk hozzá egy Kelvin kábelt, meg ilyen igazi mérőkábelt, 2 húzalos, meg egy USB töltőt. Na most, hogy miért vettem meg, azt rögtön elmondom, a másik műszerhez nem adtak ilyen egyszerre bedugható zavarvédet, ugye ezen van egy gárdvezeték is, hát legalábbis idáig gondolom, idáig zavarvédet nem adtak, és ugye ez önmagában is meg lehetett volna venni, de ez már majdnem olyan drága önmagában, hogy egyszerű volt egy műszerre venni, és látjuk, hogy ebbe is bele lehet tenni, meg természetesen a hozzáadott műszerbe is be lehet tenni, és így, ami még jó pofa, hogy itt így ki van kerekítve a csipesz, tehát hogyha valamire rá csiptetjük, mondjuk itt hirtelen egy banándugó került a kezembe, akkor nem röpül ki belőle, hanem ugye úgy meg tudja szorítani. De hát nyilván nem emiatt a hajlítás miatt vettem, hanem azért, hogy ezt a csipeszt ugye tudom használni most már mind a két műszerhez is, és hát kíváncsi voltam, hogy ő milyen pontosságot tud. Ugye őt nagyon klassz bekapcsolni, mert a tetején van a bekapcsoló gomb, nem úgy, mint egyes műszereknek a FNIRSI-nél, aminek az oldalán van, és már is mutat valamit. Ugye beletált, hogy elsődlegesen is mérjünk mondjuk ellenállást, meg mérjünk másodlagosan is ellenállást, hiszen egy ellenállást akarunk megmérni. De nem ellenállást mérünk, mert arra gondoltam, hogy ugyanabban a sorrendben mérem meg az alkatrészeket, és összekerestem ugyanazokat, amiket a másik műszerrel is megmértem. Tehát elsőként ezt a jól bevált etalont fogjuk megmérni. Ezen van ellenállás, induktivitás és kapacitás is. És mivel a múltkor az induktivitással kezdtük, most is azzal fogjuk kezdeni. Hát mondjuk itt mérem meg. Ugye beledugom ezt a két drótot, megmondom, hogy induktivitást akarok mérni, és ennek 415 mikrohertznek kéne lenni, de 10 kHz-en, tehát beállítjuk a 10 kHz-et, és valóban 414,50 valamennyi, tehát ez teljesen jól teljesíti ezt a mérést. Következő mérés az a benne levő majdnem 5 kΩ-os ellenállásnak a mérése. Ezt bekapcsoljuk most ellenállás mérésre. Ugye 4,99, 81, 82, és ami rá van írva, az pedig 83, 10 kHz-en, tehát ezt is tökéletesen megméri. Most nézzük a kb. 60 nanos kondenzátort, amire 60,097 van írva, és látjuk, hogy 60,130-at mér, tehát ez is csak egy ilyen 30-40 pikofaráddal tér el a pontos értéktől. Na és akkor, hogy ezt így megmértük, pontosan ugyanúgy a másik műszernél ezt kihúzom, és ide bedugdosva fogom méricskélni a már előre kikészített alkatrészeket. Elsőnek ellenállásokat fogunk mérni, méghozzá slow módban mértünk a másik műszeren is. Van ezen ilyen speed, igen van,
slow módban van, nagyon jó. És az első mérésünk egy 2,5 kilómos 0,005 százalékos ellenállás mérése volt. Hát ezt majdnem tökéletesen megméri. Ez is legyen ellenállás, hogy ne legyen itt annyi szám. Ugye, tehát ez nem vagy egy fejszámoló művész, de ugye 2500, és ez meg 96 és fél, tehát én 3,5 ohm körül mutat kevesebbet. Második ellenállásnak a múltkor egy ugyanilyen 0,005 százalékos pontosságú fél megómos ellenállást mértünk. Megint megnyomjuk, hogy R-t mérjem, mert az R-nél az R jó. Hát ezt bizony nem méri meg olyan jól, mint a másik műszer, de lehet, hogy ezeket nem is 10 kHz-en kéne mérni, hanem mondjuk 100 Hz-en. Így van. 100 Hz-en mindjárt megmérjük az előzőt is újra. Tehát ez itt tökéletes 500 kΩ-nak. Nézzük meg az előzőt is. Újra. Hát így már csak 2 ohm eltérés van. Ez még annyi se. Ez teljesen jó. Következő értéknek a másik műszerrel egy 30 kΩ-os 0,02 százalékos ellenállást mértünk. Mindig kijön ebből az ellenállás mérésből, és akkor mindenfélét mutat. Hát ez is nagyon szépen ott van a pontosságban, hogy a 30 kΩ-nál 46 ohmot téved, ez még belefér. Aztán utána mértünk egy 1 megómost. Hát ezt ugye kevesebb számjeggyel méri, azért aztán ez nagyon pontosnak látszik. Igen, 1 megómos, nem tudjuk, hogy ezt miért nem méri több számjeggyel. Aztán valamire a múltkor újra egy 30 kΩ-os akadt a kezembe, és akkor már azt is megint megmértem. Megint átmegy mindenféle más mérésbe. Hát ez pont ugyanilyen méri, de komolyan higgyétek el, hogy ez nem ugyanaz az ellenállás, mint amit az előbb mértünk. Mert azt már félretettem. Na, itt van egy nagyon klassz 1,12 kilómos 0,005 százalékos, ez is nagyon pontos műszerellenállás. Egy ilyen ellenállás akár 10 000 forintba is kerülhet, és látjuk is, hogy tökéletesen meg is méri a műszer. Aztán következett egy 4 kilómos 0,02 százalékos ellenállás. Hát, ezt is egész jól megméri. Aztán utána megmértünk egy 1 kilómos fél százalék pontosat. Hát ezt is megméri jól, ez is benne van a tűrésben, az ellenállás is, meg a műszer is. Utána egy 101 ohmost mértünk meg, ugye most 4 húzalos mérésben vagyunk tulajdonképpen, és hát ez nagyon jó 101 ohmnak, ugye hiányzik belőle 900 ohm, és utána, hogy lássuk, hogy milyen a pontossága, linearitása, egy pontosan 100 ohmost is megmértünk a múltkor, és ez pedig, hát ezt egy kicsit kevesebbnek mutatja. De hát ez is csak 700 ohmmal tér el, tehát ez is teljesen jó 100 ohmnak. Nos, és akkor jöjjön a tolerancia vizsgálat. Itt van egy csomó ellenállás. Mit a másik készülékhez használtam, azok már alaposan megfogyatkoztak azóta, használtunk belőle, itt az iskolában, ahol tanítok, de most egy újabb darabot levágtam. Nézzük akkor, hogy kell csinálni. Tehát először is megnyomjuk hosszan a OK gombot, ezzel bejutunk egy ilyen almenübe, ahol tudjuk állítani nem csak a válogatás üzemmódot, hanem a nyelvet, kínai vagy angol között, a fényerőt, a hangerőt, a kikapcsolási időt, tudunk még kalibrálni és sziszteminformációkat szerezni, de ezeket most nem tesszük meg, hanem bemegyünk a válogatásba. Itt most már 10 kilón be van állítva, ha jövünk egyet vízszintesen, akkor a toleranciában vagyunk, megnyomjuk a hosszan a gombot, akkor itt föl tudjuk állítani mondjuk
0,8%-ra, tehát ezek 1%-osak, de olyat szeretnénk, ami 0,8% pontos, és mindenfélére egy fütyül, sipol, dudál, akkor ezt megint megnyomjuk, visszaütünk ide, itt megint hosszan megnyomjuk, és visszajutottunk az alapképernyőre. Most, ha itt megnyomjuk jó hosszan a hold gombot, akkor bemegyünk ebbe a tolerancia menübe, és már sipol is, hogy ez bizony nem 10 kΩ. Nézzük akkor meg az első ellenállást, és már mondja is, hogy oké, ugye, mert ez 0,61. Nézzük meg a másodikat. Ez is jó, mert hogy ez 0,59. Nézzük meg a harmadikat. Ez is jó. Nézzük a negyediket. 0,60. Valamennyi, ez is jó. Következő. 78. Ez is fölvillant a zöld, tehát jelzi, hogy jó. Csak fülelnünk kell, és félszemmel nézni a lednek a fényét. 0. Na most meg egy rosszat kéne találni. 75. Van valamennyi. Ez is 60. Igen. Ez is jó. Hát végül is az jó, hogyha minden ellenállásunk jó, csak olyan jó lenne most találna egy. Na, ez kiesik, ugye ez 0,83%-os, tehát ez nem jó. Nézzük a következőt. Ez jó, és most megint mérjük meg az előzőt, mert azt tudjuk, hogy rossz. Hogy mit csinál. Na most. Tehát azt megint megméri. Rossznak, így van. Előleg számolja is a jókat meg a rosszakat. Mert van 10 jónk. Ez is rossz. Mármint olyan értelemben, hogy kívül esik azon a tartományon, amit mi most beállítottunk. Ez is olyan. És akkor nézzük az utolsót. Tehát ez megint jó. Na hát akkor ezt így láttuk. Nos, a múltkor 10 ilyen kondenzátort is megmértünk. Ennek az értéke 47 mikrofarád és 10 volt. Ugye ezt praktikus úgy mérni, hogy van neki egy ilyen félvoltos előfeszültsége, esetleg azt lehet is állítani 0,5 volt között, és akkor, ha ide bedugjuk, akkor már is mutatja, hogy ez 100 Hz-en 44 mikrofarád. Na és akkor most ezeket is válogassuk mondjuk Elkonál 10% pontosra, vagy 5-re, nézzük, hogy kell, tehát benyomjuk ezt a gombot, ezt benyomjuk, ugye itt a mikrofarád, itt megint megnyomjuk, akkor bejutunk ide, és itt beállítjuk, hogy 47 mikrofarád, ezt elfogadtatjuk vele, megint nyomunk egyet, nem, egy hosszabbat,
Igen, akkor eltűnik a kurzor, és akkor most át tudunk jönni ide. Akkor itt ezt megint benyomjuk, hogy legyen ilyen kurzorunk, és felállítjuk ezt mondjuk. Hát a múltkor is 5%-ot próbáltunk, hát ha összejön 5%-ra, és akkor megint megnyomjuk, akkor eltűnik a kurzor, és most hosszan megnyomjuk, igen, és itt megnyomjuk hosszan, és most megnyomjuk a holdot, és már itt is vagyunk a megfelelő menübe, és akkor kezdjük el a válogatást. Első kondenzátorunk az nem jó. Félretesszük. Második, az se nem jó. Félretesszük. Harmadik, ez se nem jó. Legalábbis ugye ezeknek a feltételeknek nem felel meg. Ez már majdnem. Hát ez nem. Na, ez jó, ez ugye 4, valamennyi kis, hogy oké, ezt ide félretesszük. És akkor nézzük a következőt. Ez is jó, ezt is ide tesszük a lyuk mellé. Itt egy másik. Ez nem jó. Ugye ha 2 csipol, az nem jó, ha 1 csipol, az a jó. Ez is jó. Tehát most véletlenszerűen kiválasztott 10 ilyen elektrolit kondenzátorból, találtunk 3-at, ami 5%-nál is pontosabb. Ezeket egyébként nagyon jól lehet használni iskolába demonstrációs célra, hogy hogyan robban fel egy elektrolit kondenzátor. Ugye ennek az alján van egy gumi dugó, és hogyha mondjuk rákötünk 60 volt 20 amperes távegységet fordítva, szinte azonnal lerepül, és mindegy kis puska egy nagyot szól, diákok nagyon szokták élvezni. Nos, hát a másik videóban ekkor jött a különböző áramforrások mérése, de mivel ez a műszer ilyet nem tud, ezért ez most elmarad, és tulajdonképpen végére jutottunk a videónak. Hát most az, hogy a frekvencia gomb állítja a frekvenciát, és 100-120 Hz, 1 kHz, 10 kHz, 100 kHz-et lehet beállítani, ezt hát megnyomathatom, de ez nem túl izgalmas. Az amplitúdot is lehet állítani 0,1 volt, 0,3 között. A 0,1 volt az akkor praktikus, hogyha egy áramkörön belül mérünk, tehát egy beforrasztott alkatrészt, és azt akarjuk, hogy a környező félvezetők, stb. Ne nagyon csinálnak vele semmit. Ugye, és akkor az elektrolit kondenzátorokat pedig egy ilyen bias offset. Ugye érdekes, hogy itt bias van, itt meg offset, de hát ez tulajdonképpen ugyanaz. Ugye itt a level, meg az amplitúdó. Tehát végülis a frekvencia az megfelel egymásnak, meg a range. NIRS egy kicsit ilyen szabadon értelmezi. Vettek egy szinonima szótárat biztos, és akkor ennek megfelelően mindenfélét ráírnak a műszereikre. Na, hát tulajdonképpen ezzel a műszerrel sokkal többet nem lehet most így bemutatni. Ez egy NIRS-i gyártmányú LC1020E típusú készülék, akkumulátora is van ilyen kitámasztója, tehát ezt így a asztalra téve lehet jól használni. Itt oldalán van egy töltőnyílása, USB-C, és egy nagyon pici reset gombnak nyílás, hogy oda benyúljunk valami ellenálláslábbal, vagy valamivel. Ami, ha egy ilyen műszert használunk, akkor valószínűleg előfordul a környezetünkbe. Hát én körülbelül ennyit gondoltam. Ugye itt van hozzá ez a rövid zár, ez még egy hasznos dolog. És akkor lehet őt kalibrálni, hogy ezt bedugjuk, és akkor kalibrálni menübe azt mondjuk, hogy a rövid zárat akarjuk kalibrálni, akkor kalibrálja magát ugye
nullára. Nézzük, hogy most meg kicsit elállítódott azóta, hogy legutóbb kalibráltam, úgy látszik, meg hát a hőmérséklet, meg minden azért ő rá is hat. Tehát most egy ilyen 10-valahány milliómot mért. Ezt most a videóban nem csináljuk meg, mert unalmasan sokáig tart, és utána lehet kalibrálni végtelenre is, ugye akkor nem dugunk bele semmit. És itt pedig, hát ezt még ki sem nyitottam, vannak ilyen mérő bigyói, de ezek nem annyira izgatnak, mert ugye a 4 húzalosság miatt vettem ezt az egész műszer, de egyébként viszonylag jó fajták. PVC kábelből vannak. Tehát ami miatt ezt megvettem, még egyszer válasz a videó elején feltett kérdésre, az ez a 4 húzalos egyben adapter, hogy nem kell 4 dugót bedugni, mint a másik ennél a műszernél, hanem most már ezt kényelmesen be tudom tenni ebbe a műszerbe is, vagy ebbe a másik műszerbe is. És az ára nem volt olyan elrettentő, így műszerrel együtt sem. Egyébként önmagában relatíve drágán adják, és ugye a szállítás meg minden költségek miatt nem volt praktikus csak egy ilyet venni. Hát remélem, hogy ezzel a videóval is sikerült hasznos információkat átadnom. Ha tényleg így van, azt köszönöm, és ennek nyugtázására, ha adsz egy lájkot, annak nagyon fogok örülni, mert sok munkám van ezekkel a videókkal, és mivel pénzt azt végképp nem keresek velük, de legalább ha néha valaki megdicsér, vagy lájkot ad, az ösztönöz arra, hogy újabb videókat készítsek. Úgyhogy, ha még nem iratkoztál fel a csatornámra, de érdekelnek ilyen műszaki dolgok, akkor tedd meg. Most itt a nagyszerű alkalom. Ígérem, igyekszem tovább érdekes videókat előállítani. És ha nem láttad az összes videómat, akkor az érdekesebbeket nézd meg belőlük. Újabban több hangsávval is készítem a videóimat. Ehhez is fogok készíteni angol hangsávot, hogy aki nem tud magyarul is, azért azok sokan vannak, tudják követni. Nos, akkor találkozzunk valamelyik korábbi vagy következő videómban. További szép napot, viszontlátásra!